Fú, bazd meg, a fasznak jövök én játszani, geci. Lőd be, geci, könyv... Nem tudom belőni, hát Van hogy? akkor, hát nem, hát a gyerek már ott van. Ja. Jó van, pure luck, geci! Hát tudod, ki hiszi el, ember? Semmi nem volt, geci. Fel akart robbantani a gyerek, átugrottam, de ő meg tudott fordulni, azt azért még meglökött. Nyilván. Nyilván. Úgy érzem, kell rendelnem egy joystickot, bazd meg. Azt mire megjön, szétbaszom ezt a szart. Ilyen emberek fognak elbaszni, bazd meg. Ők szavinozim. Meg a bankszámla számát ráírja a faszopó, bazd meg a nevére. De jó, hogy meglökött. Hallott, ha ez most kapufa lett volna, olyat beleverek. Pont meglökött, mikor felugrottam, bazd meg. Ne! De te hülye fasz! Te hülye fasz! Hát bazd meg! Hát ez kész. Ne! Hiszem. Mi a fasz? Hallod, hagyjál, leszorom, nem érdekel. Ezt vedd fel, geci, na ezt. Fasszáj. Ne! Geci. Hát, geci. A kurva! Figyeld a bot, mindjárt lealáz. Na mindegy. Menjél, csináld. De ne lök már meg, te hülye! Hát végre feltettem a fejemre ezt a gecit, bazd meg! Hát Istenem! Hall, rohagy meg, bazd meg! Hát geci, ezért maradtam ébren, hogy belém bazd az ideget, már megint csezd meg. Fú, hogy nem szégyelled el magad, bazd meg! Még egyszer meglök vele, geci, zümmög itt a fülembe, mint egy kibaszott darázs, bazd meg! Mint egy kis szúnyog. Egy dagadt szúnyog. Az szép volt, geci. Nyilván, mert azért, mert a gyerek várja a földön a labdát, ő előbb beléri, mint én, aki felugrott a levegőben lévő... Nem akartam belérni, geci, mondom, öngól lesz. Fixen az lett volna. El akartam ütni rólad, geci. Ezt nem hiszem el, bazd meg. Jól elütötted volna, tesó. Fogd be a pofát te is, bazd meg. Nem pusoljál már, bazzeg, elüt a labdával együtt. Nem hiszem el, geci. Ez mindenbe így bele tud érni. Mert Scarab, bazd meg, built-in heatseeker-e van, baszki. Mert úgy néz ki, mint egy heregolyó a kurva geci autó. Figyeld, egyenesen jön a kapuba. Hallod? Nincs, ki van zárva, geci, hogy ez nem meta, bazd meg. Full random megnyomta az X-et, azt ment a kapuba. De ember beleér a labdába, azt megy a kapu közepe fele. Esküszöm, bazd meg, heatseeker-ezik. Nyilván. Csalik. Ja, most már a Blinky is, jó van. Nagyszerű.